felveszed, hogy izgulnak. Gyerekek nem izgulnak, csak én. Az iskolát vettem. Hello. Ezt mind a másodikba tanultad? Ezt mind a másodikba kellett megtanulni? Mit csináltál? Nem tudom. Anya, szerintem a szekrénybe hozok, én oda nem nyúlok be. Szekrényben van benne. Annyit tudok, szerintem. Úgy volt, anya. Anya, a drágod is hoztál? Igen, ott van. Ott van. Sacének adott. Ezt majd arra teszed, hogy legyen itt a Derinek. Vagy nem megyek már. Majd kell majd szólni. Jó. Második B-osztályban jövök. Ilyen gyerekek járnak. De még azt mondja, hogy célek.
valónkkal bőrünkből is ki kéne bújni. Tanító néni, s ő válaszol, ki segít mindig. S mint tündér a vándort, kincsel, tudás kincsével indít. S bármerre járunk, bárhová visz majd az életünk anyargós útja, akárcsak a padból felnyújtott ujjal jelentkezünk újra meg újra. Tanító néni, s kicsordul meghatott körülünk, sohasem felejtjük tanító néni, jóságát örökre köszönjük. Volt folyón átevezek én, az emlékeink kék vízén. Te vén folyó, te völgy folyó, bár hosszú az utat, elkísérlek én. Kivándor nem várhat tovább, a messzi nagy világ az él. Gyors szél hajtja nagy csónakunk, szállunk könnyedén a szivárvány völén. Volt folyó és ég. Viadó Lili tanítónak kézen fogott és megmutatta, hogy milyen szép a mi világunk. Az ő szemével kezdtünk nézni, s ma már a magunkéval látjuk hazánkat, életünket, és hogy mit tud tenni egy-egy ember, de Vangeli tarka képet ő töltötte meg értelemmel. Ez megköszönni gyűltünk össze, s amit mondunk nem üres szólam, a szívünk tiszta muzsikája, csendül-e néhány meleg szóval, amihez értünk, amit tudunk, amihez értünk, az út, amelyen visszaléptünk, hogy eljussunk egy messze célig, mindenhol a harmad őt dicséri. Hálás szavaink nekik szólnak, aki vezetőnk, példaképünk, és jó barátunk a tanítónak. Kezedbe teszem a könyvet, hogy vezessen a fülünk közben. Kezedbe teszem az átlátszó kristályt, hogy lásd a szépet, keresd a tisztát. Kezedbe teszem a gyertyalángot, világít annak, aki bántott. Kezedbe teszem a főt takarót, takard be az árvány fázót. Kezedbe teszem a fénylő kulcsot, hogy meleg legyen, váljon az otthon. Indulj hát, hívd magadra a gyerekeket,
hogy kezükbe tehesse a szeretetet. Köszönjük szépen, hogy minden tőletek telhet, és megkönnyítettetek nektek. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Nem voltál. Így vagy te.
Köszönöm, hogy megtanítottatok írni, olvasni és számolni. Mi is köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Ez a dolgunk, hogy megtanítsuk benneteket. Köszönöm szépen. Ide, és számolni. Köszönöm szépen, hogy vettétek a felelősséget, és hogy egy éven át tanítottak engem. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, és ezek a szavak, és ez a gyönyörű nagyon szépen köszönjük. Nagyon ügyesek voltatok, nagyon szépen köszönjük. És most mi mondjuk azt, hogy köszönjük, hogy taníthattunk benneteket 2 éven keresztül, jóra, szépre, és reméljük, hogy ebből a 2 évből mindnyájan csak a jóra fogunk emlékezni, és ez a hétfői kirándulás, ez külön egy ajándék volt nekünk, mert úgy gondolom, hogy régen volt ilyen osztályunk, ahol örömmel vettünk részt a kiránduláson, és csak csupa-csupa jó gyerekekkel mentünk is. És köszönjük, és minden jót kívánunk neked, és köszönjük szépen a szülőknek, hogy időt és fáradtságot nem kíméltek, és ezt a gyönyörű műsort nekünk ide varázsolták. Köszönjük szépen. Szívesen. És köszönjük szépen pedagógusnak. Köszönjük szépen. Gyönyörű. Igen, majd akkor a pályát is és ezek a gondolatok az ön gondolatai voltak? Igen. Nagyon érdekes volt. Igen. Büszke vagyok rátok. Ilyen szuper osztályon.
Hogy is mire?